Most kezdődik a meccs, Várhegyi Márk és Buda Milán között. Buda Milán bedobja, Várhegy üt, Buda üt, Várhegy üt, Buda üt. Hagyj jegyezze meg Várhegyinek ezt a titkos szuper királymozgást. Most Buda megint, de Várhegyi nem bírja, elkopva. A labdát a picsába. Most meg Buda nem bírja, Várhegyi pontot szerez. Várhegyi, Buda, Várhegyi, Buda. Buda nem jól üt, találja a labdát. Várhegyi meg táncol. Táncikál, így ákállán gózik, csak átmódosítva. Buda üt, vagy bedobja, vagy mit csinál. Hát azt mondom Budának, ezeket a beszólásait értékelni kéne. Káromkodásé pontlevonás jár, öcsém. 3-0, de örülünk neki. Várhegyi, Buda. 3-1. Ja, egyszer vágott. Ja, egyszer. Buda nem bírja normálisan átdobni. Várhegyi, Buda. Várhegyi mozgása, öcsém. Olyan sirály. Nagyon fruszkó. 4-1. Buda. Buda. Várhegyi. Buda. Várhegyi. És Várhegyi már megint pontot szerez. Kinek integet Várhegyi? Majd a végén beveszem az ütődobát. Ja. Azt hiszem, sejtem, mire gondol Buda. Nagyon furfangos. Ez volt a híres Budaféle ütődobás. Nagyon karaj volt ez. Ezért Buda kap egy plusz pontot. Én vagyok a bírónak felesége. Ki a csaja? Ki vagy állítva? Ki ez a csaja? Nem. Ja, tépek. Csépesz. Nem? Ne vedd így bele. Nem csíp a szangdíj. Mindegy. Buda üt, és már megint áll. Túlzza. Buda, Várhegyi, Buda, Várhegyi, Buda, Várhegyi, Buda. Buda nem találja. Cselezget egy kicsit az ütővel, mintha nem találná. Bátámnak a volt osztálytársa. Örülünk neki. Na, Várhegyi szerve, Buda. Már megint túl ül. Hát ezt nem hiszem el. Várhegyi, Buda. Buda meg most pontot szerez. Szerva egy az agyat kapja. Necces volt. Biztos. Mennyi az eredmény? 10-2-re vezet Várhegyi Márk. Most már 10-3. Aki nekünk a jobb oldali csávó. A szurkolók nagyon nagy örömmel nézik a meccset. Baloldali csávó buksika. Látszik milyen béna. Én vagyok a kommentár. Hát, folyamatosan mondom. Ütődobás. Csó. Aj, de szép ütés. Én vagyok a kommentár. Olyan ronda vagy, mint ami. Itt van Molnár Dani mellett. Majd a videókészítő mellett jobbra. Balra pedig a kommentár. Buda üt, Várhegyi üt. Buda üt, Buda hálónak üt jelent. Mennyi? 13-4-re vezet Várhegyi. Ez ilyen fejbe kapós labda volt. Ez nagy ütés. Buda mellé. Várhegyi, melyik már most már Pont levonás. 15-3 akkor. 15-4. 16. Háló! Kuka, táncoljál! Csúcsi Ott mászol. levonás! Neki ütja a peremkocsmet. Tiéd a bicó? 17. Úgy tudjuk, a 17-es Buda kedvenc száma. Főleg, ha ő vezetne. 17-ös. 20-as a meccs! 21. Elmentem a segít buksina. 21-es a meccs. Még Várhegyi szerve. Buda, Várhegy. Buda ilyen nagy tánci mozdulatot beved, nem találja el sajnos. Mi most már megint újat kezdtek? Nem, 19-5. Ez ilyen hálólabda volt. Az ütő majdnem leüti Várhegyit. A háló pedig elszakad. Buda elpattintsa a labdát. Ez ilyen nagyon... Ez meg ilyen kötő volt. Ez meg olyan szar volt.
Félszálban. Nekem nincsen kötényem. Jó van. Tudjuk, el is hiszük. 20-as meccslabda. Te azt meccslabda. Meccslabda! Meccslabda az bárhol, mert a meccslabda azt jelenti, hogy az utolsó pont. Attól függ. Meccslabda. Bár, Hagyi Márk, bár. Új meccs